Az elmúlt időszakban benépesült a horgosi Bara szabadidőpark. Ott jártunkkor egy csapat épp röplabdázott, de a kisgyermekes családok is gyakran látogatják a Barát. Hát, hogyha horgosiak nevében beszélhetek, akkor nagyon örültünk ennek a kezdeményezésnek, és annak is, hogy ez a kezdeményezés megvalósult, mert ez a szabadidőpark, hogyha nevezhetem így, nagyon sok lehetőséget ad egészen a kisgyermekkortól a felnőtt korig arra, hogy az ember kikapcsolódjon, játszon, és mondjuk az én a kisfiammal olyan dolgokat tanítsak meg, amit most tanul meg először. Hát a tapasztalatom az, hogy itt biztonságosabban tudunk játszani, szaladgálni, vannak itt nem csak sportpályák, ugye, hanem vannak nagyobb homokdombok, ott homokozni. Mi így tudjuk kihasználni, illetve kosárpályán nagyon szeretünk motrozni. Igazából itt tanult meg a kisfiam először motrozni biztonságosan. 2018-ban merült fel az ötlet, hogy az akkor még kihasználatlan területet tartalmakkal töltsék meg. Az elmúlt években meg is valósult ez a terv. Én 2018-ban kezdtem az önkormányzatnál dolgozni, és nekem akkor tűnt föl, hogy itt van egy kihasználatlan, nagyon szép zöld terület, amiből remek sport lehetőséget lehetne kovácsolni. Viszonylag itt van a település központjában, és úgy gondolom, hogy még van annyi fiatal mindig a mi településünkön, hogy megérdemlik azt, hogy a mobiltelefon és a számítógép mellett más alternatívájuk is legyen a szabadidő eltöltésére. És valahol itt 2018-9-ben fogalmazódott meg, hogy valamilyen rekreációs sporttevékenységre próbáljuk meg ezt a helyet kialakítani. Sajnos a beszélgetések szintjén maradt az egészen sokáig, jött a Covid, se pénz, se posztó, nem volt abban az időben, hogy ezzel foglalkozzunk, és 2021 őszén, második felében akkor tudtunk elkezdeni azzal foglalkozni, hogy valójában ne csak beszélgessünk, hanem meg is jelenjenek munkagépek. 21-ben a strandröplabdát sikerült megcsinálni, 22-ben pedig a kosárlabdapályát. 21-ben már hozzá fogtunk eligazítani a kisfocipályának a terepet, elkezdtük készíteni a kaput. Ezt is 22-ben szinte úgymond idézőjelben befejeztük, hát nem fejeztük be, mert tulajdonképpen rekreációs célra terveztük ezt az egészet, és úgy is érzem, hogy ennek a közösségnek nagyjából ennyi ereje van most jelen pillanatban, tehát nem tudnánk egy olyan focipályát fenntartani, amit öntözni kell, nagyobb karbantartást igényel, tehát várjuk, hogy a természetes zöld kifakadjon, és onnantól kezdve talán egyre jobb lesz, de 23-ban már a fiúk kihozták a kaput, mert ők úgy gondolták, hogy focizni azt már pedig kell, és ez szerintem azt mutatja, hogy igenis ennek a történetnek van egy létjogosultsága. Igazából, ha nagyobban nézünk ezt a területet, akkor még nagyon sok minden van, amire későbbiekben lenne lehetőség. Tulajdonképpen jelenleg úgy gondolom, hogy megvan a kosárlabda pálya, van a strandröplabda, van a focira lehetőség, és itt mellettünk a napokban befejeződik a lábteniszpálya. Hogyha ez megvan, és mellette itt vannak most már kísérőként, megjelent a víz, vannak padok, ahová le lehet ülni, lányok parkosítottak, tehát egy olyan környezetet próbáltak megteremteni, hogy ide tényleg jó legyen kijönni, akkor én azt hiszem, egy pici levegővétel lesz, és innentől kezdve mondhatjuk úgy, hogy ezek azok a részek, amiket a helyi vezetés megbeszélt, hogy ezt csináljuk meg. Innentől kezdve, hogyha fejleszteni kell, akkor pedig azt hiszem, hogy az lesz a legjobb, hogyha minél több helyi embert meghallgatunk, hogy van-e még szükség valamire, és ahhoz tudunk-e megfelelő forrásokat biztosítani, akkor majd ennek függvényében lehet mérlegelni.